Na jön ezzel itt. A francba! Nyugodjál már el, néni! Csak segíteni jöttem. Na hol van még nyomifejű? Azt hittem, hogy a bohóccal is meg kell küzdeni. Hol van a bohóc? Na. Álljál már le, így nem tudok veled beszélni. Swinders. Ja, hol vagyok meg egyszik, igen. Hát elintéztük őket, semmi probléma. Hát nyilván. Ó, nem fognak, beijedtek most. Research, igen, nagyon érdekes. Fasza. Hú, bosszantsuk föl? Azt hittem Merlin csak egy mítosz. Ne. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know. Merlin is Hogwartsban tanult. Igen. Ezt mindenki tudja. Mi? Ezek szerint mardekáros volt Merlin? Mi van? Ja nem, jó, bocsánat. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. Na mondjad, mi a titok? Managed to figure out how they work, but I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallow Sweet is an important component in getting the trials to work. Mallow Sweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking. Na, tehát Merlin teóriáját tesztelik. Néni, majd hogy az ő teóriáját, hogy hogyan lehet kinyitni ezeket a szutykokat, vagy használni, vagy mi az úristen. És megzavarták ugye közben. Fasza. De szerintem egyébként rossz nyomon vagy, mert nem hallottam jól. Nem tudom, ez a malószféd, de szerintem baromság. Nézzük meg inkább, mi van ebben a ládában, lootoljuk ki. I have the Mallow Sweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallow Sweet on the swell, and we'll see what happens. Fia, helyezzem le. Ja, csak ennyi, hogy use. Inkább elhúzok innen. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Mire kell? Arra kell? Nagyon van, bocsánat.
Ó, bogrács, megvan a kaja. Ó, basszus. Azt hittem veszünk egy jó kis brassóit. Hát ez nagyon érdekes. Miért eloltja a víz, nem? Ja, ott van még, aha. Jó, clearly. Ha nem mondod, hogy több is van, de biztos elmondtad, csak én nem figyeltem szokás szerint. Tessék. De ezt nem tudtam volna nénike meggyújtani? Marilyn's Barb. Ja. Na beszéljük át. Vajon ott valami érdekes semmi. Ja. Jöhet a pénz. Persze, még erre is figyeljek. Such a fucking pleasure. Now I've got what I needed, I shall return to the safety of my notes and books. Jó van, menjél vissza a könyveidhez, meg jegyzeteidhez, nénike. Vigyázzál nekem magadra. Kincses ládika itt. Ó, sok minden van a térképen. Ja, hát ez egy gibbon. I never thought Ramrock's royalists would go this far. Pardon me, is everything all right? Hardly. I've just lost my business and almost my life. You'd best look elsewhere for wares. I've nothing to sell now. Elvesztettél mindent? Jaj, szegénykém. Ramrock and his loyalists will spare no one. Na megint a geci. Ramrock has no patience for goblins who won't join him. Na jó, szét kell rúgni Ramrocknak a seggét. Most már úgy látszik, hogy megérett a bünti. Beállítom valamelyik sarokba a kisfiút. Meg tudja, hogy hol a helye. Aha, vagy figyeld ide! Igazából nem elvesztetted, hanem ellopták, az nem ugyanaz. Okos tojás. Na figyelj ide! Bátyja! Visszahozom én neked. És van a gecik. Ja, ezek csak izé. Aha, pókfogat gyűjtöttem be. Vagy a full line, tehát hogy ez a méreg full line, nem mindegy. Agyar. Na mindegy. Feng az nem az, mint a deng.
Hogy sétálgatnak majd az emberek csak úgy ebben az erdőben? Veszélyes. Ez ugye tiltott rengeteg már vajon? Hűha, kecske. Azt mondod? Még csak sútyok vannak, jó? Nem akarok fogokat ölni. De azt viszont vissza akarom szerezni a nyomikfenyőnek. Kocsiját nem hagyjuk cserben a goblin barátunkat. Besétálunk és megöletjük magunkat. Ez a haditerv. Hogy nyalnád meg a seggemet, hát nem hiszem el. Passzomat már, na végre! Ő hívva oldalra hülye. Egy nyomorék maradt már csak nem. Ó, nyaljátok meg a sünömet, hát nem hiszem el! Hoppá, kapta! Na, most megfog. Hoppá! Jaj, kapjuk! De nem nyomtam a protégót.
Valami más módszer is kellhet. Ó, tudom már mi! Hát a lopakodás varázslattal többre mennék szerintem. Ó, bazd meg! Ajaj! Jaj! Most erre rászóltuk a szart. De itt nincs olyan, amit föl lehet gyújtani, nem? Hogy van? Ez hülye. Túl közel mentem a forró fazékhoz. Figyelemelterelés kell. Jaj, nyugi. De már faszomba, hát nem hiszem el, még bár még izé. Köszönni fognak. Na, aztán kikerüljük őket szépen. Nagyon... Nézz erre felé, a nyomorult geci! Nagyon nézett. Igazából, ha nagyon elcsalogatom őket, akkor egyesével is le tudnám őket szedni, de az nagyon nagy meló lenne. Mert rengetegen vannak, tényleg mint a patkányok, annyian vannak. Úgyhogy más módszer kell. Az maximum akkor, hogyha nem marad más választásom. Könnyen lehet, hogy nem lesz más választásom mi. Kiszorulnak ezek a szemetek. Nagyon Bence.
Nagyon helyes. Nézzük, mik vannak még. Hűha, viszont innen élve is ki kéne jutni egyébként, ez az egy probléma van. Gondolom, ez egy probléma. Kapjuk! Na futás! Nyomjátok ki a sót! Na jó van, egy gyávák voltunk, de legalább elmenekültünk. Hello, hello, milyen modira gondolsz? Mi vagy te? Mr. Fish? Jaj, közben engem mit ölnek? Milyen modira gondolsz? Nem tudom, milyen modiról van szó. Ez csak az alapjáték, semmi extra nincsen. Úgyhogy lehet, hogy le vagyok maradva, mint a 7 mérföldes csizma, de fogalmam nincs, hogy milyen modi. De visszamennék, azt mindegyiket elteném lábalól. Az a baj, sokan vannak. Na, boldoggal tettük azt a szegény goblint, akit kiraboltak, ezek a szemetek. Menjünk vissza, és öljük meg őket, mit gondoltok? No worries, no worries. Fairly easily. Oh, I'm glad you're all right. Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. Na jó van. Jót is cselekedtünk, látjátok? You've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us. Na, fölismerte a jót a varázslók és a goblinok között, úgyhogy ez teljesen jó, a segítségünk miatt ugye rájött, hogy jó varázslók is vannak a világon, nem csak gonosz gecik. What's a nice idea, Ron? I wish you luck with it. Oh, I can't wait to get started. Thank you again for all you've done. Na jó van, boldogát tettük. All the best to you. Once my cars arrive, I'd be happy to show you my wares. Oksa. Oksa. Hát nem miatt, hogy jöttem, hanem itt van valami. Ha. Jó. Na fosztogassunk akkor, ami jár nekünk. Jaj, nem tudok betörni. Seems a pleasant enough little place. Bocs. Na jó, menjünk vissza, mert itt ez most már kezd sötétedni meg minden, szerintem itt már nem kéne járkálnunk egyébként, ezt csak úgy mondom. Itt akarodó vissza. A végén még elkapnak, aztán bünti lesz, dádá lesz. Hűha, jön a köd. Ajaj. Igen, jó nagy feneköd előtt haza kell érnem. A köd az sosem jelent jót, ugyebár. Horrorfilmben sem, amúgy sem. Azt jelenti, hogy haragszanak az istenek, vagy nem? Ott van, biztonságban vagyok. Miért arra vissza engem? Hát hülye vagy?
Hogy fogok én arra menni? Itt a biztonság. Hát csak ide ezt, mi volt ez? Láttam ám. A 4 bestia kutya. Tesztrel, griff modell, kiméra és hipogriff. Aha. Tehát össze kell gyűjteni ugye a bizalmát mind a 4-nek. Hát jó. Legyen így. Késtálták. És ki a tökömre várjak. Ja, mert itt szokott lenni a kis csávó mi. És nem akarok duelkedni. Igen, ez. A másik az, hogy tudom ezt megszüntetni? Meg van szüntetve? Most van megszüntetve, jó. Biológiára, hát megyünk. Bocsánat. Oké. Kövessük őket, úgyis arra fel kell menni. Hé, nekik nincsen loadingjuk? A francba. Fú, basszus kulcs, azt a kurva. Tudjál lehet tévedni, tehát most nem tudom, hogy itt már jártam egyáltalán valaha is ezeken a helyeken. És tudom, teljesen más irányba közelítem meg. Ott a griffmadáras szobor. Na, jó van, most már tudom, hogy hol vagyok. Nem a becsukott szemmel eltalálok bárhova. Na jó, csak vicceltem. Moderátor? Még kell moderátor? Még ki írt be a fasságokat? Mire gondolsz egyébként? Mi az, hogy adok-e moderátort? Mire gondolsz? Én nekem ez kínai még egyenlőre. Még próbálok eltalálni a biológia órára. Aludjunk itt. Várjuk meg, míg elkezdődik az óra. Ja, még jól lejöttem. Jaj, de helye kis cica. Tanci néni. Nem olyan pufujkás, mint a mozifilmben. Professzor Fokhagyma, na ezt már... Ja, girlik. Aha, értem. Jaj, de szép, beszél róla. Az új rózsa az osztályban. Ezt látom, igen. Izgalmatlan teli lesz. Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Jaj, a mandragóra.
protect our ears. Igen, föl kell venni a... Ne halljon minket. Nincsen olyan varázslat, amivel megszüntetem a hallásomat? Ja, kell tépni, aztán majd... Így fogja mondani. Igen, bele kell rakni és bele kell önteni a földet. Ja, bocs. Én is ugyanilyen vagyok egyébként, amikor kikászálódok a fürdőkádból, a jó meleg fürdőkádból. És akkor nyugszok meg, mikor már bebújik a takaró alá. Az ennyi milk volt, igen. Na lesz még egy barátnőm, ahogy nézem. Nem lehet volna lopni egyébként? És megkérdezem. Megnézzük a titkos naplóját. Kedvenc a eper? Jó hangzik. Lepret mindenki szereti. Mindjárt jövök cicám, jó? Ne aggódj! Gyűjtöttünk még ilyeneket, amiket el tudunk szórni ott a Merlin szakállára. Na, jó van, beszéljünk. Na, megöttünk dicsérve. Élveztem. Jó, ültessük el akkor ezeket a magokat, akármi is legyen. Látom. Ditani azt mondta, jó, Tiffany-t elültetjük. 10 perc múlva jó lesz. Professzor rész? Hát, az melyik? Az ilyen nem az volt? Nem tudom, nem mindegy. Meg kell egy kicsit sok lenni a dumó egyébként, kis cicám. Már felét elfelejtettem annak, amit mondtál. Mi, ami kinő ebből a Tiffanyból? Nehogy harapjon. Leégetem. The edges mustn't curl and turn brown like. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Jó, van, megyek előre, nyomj fejű. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Jaj, nem kell segít nyalni. Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really Leszedem a gecibe. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Thank you. Here we are.
Ezt mifelé mágnak hívják. Ja, ez itt lent. Ezt az összeset. Ja, mi? Hold tab. Aha, és ezzel. Nem. Assign. Hát de azt mondja, hogy raise to equip. De hova? Ja, így, aha. Tehát lenyomva tartom a tabot, ráhúzom a kurzort, elengedem a tabot, és a tabbal ki tudom dobni a cumót. Jó. Tehát lenyomva tartom a tabot, ide húzom az egér kurzort, és semmi nem nyomok, csak elengedem a tabot. És ezzel kiválasztottam azt a post, és ha megnyomom a tabot egyszer, nem kell lenyomva tartani, akkor kidobja. Ezt úgy el fogom felejteni, mire használni fogom ezeket, úgyhogy... Jó, ja, jó lesz, csak fejezzük be ezt a beszélgetést. Once your parents would plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Your time. Hát mi a szart csináljak itt? Ó. Lopni még lehet? Na jó van. Ups. Még az első, még az első, még az első. Visszajöttem, Tanci néni. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. Nincsen semmi baj. As you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Bármit megteszek. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. To make anything grow, we must first understand it. That goes for plants as well as friendships. We're in the greenhouse as in a great hall. Törös mindenki. Na már közel vagyunk. Trolls in Hogwarts and shit. Mindenki ezen van kibukva. Beállít a főzés.
Az baj, nem tudom, hogy mikor mentett ez a szemét. De gondolom csak mentett. Bazd meg. Hát akkor mentek én. Na jó van fiúk, lányok, innen fogjuk folytatni a következő alkalommal. Haladtunk azért valamennyire. Már láttuk, hogy milyen ellenfeleink lesznek, gyengék, harmadgyengék. Azt a bohótot kellett volna elintézni, de az a hogy az elmenekült gyáva módon, de remélem majd még szét tudjuk rúgni a seggét. Azért amit csinált. Ó, itt van a posta, itt van a posta is. Utána a Pavarotti is írt nekünk. Jó van. Na, szuper kis játék, nagyon-nagyon élvezetes, úgyhogy aki Harry Potter rajongónak nyilván érdemes megvennie és elkezdenie, mert rendkívül fogja élvezni szerintem. Tehát én nagyon élvezem a játékot, úgyhogy szerintem kurva jó. Kurva jó kis játék, úgyhogy bátran ajánlom. Ja, várjál, hülye vagyok. Így. Na, innen fogjuk folytatni akkor a következő alkalommal, meg amit még elmondtam előtte. Sziasztok!